olyan nemzedékhez tartozom, amelynek tagjai közül sokan a pártos szekus ideológiai prés dacára is így-úgy hozzájutottak némi bibliai kultúrához. Az ilyenek számára viszont megdöbbentő volt olyan tanáraikkal szembesülni, akiket ez a világnézeti műveltségi áramlat nagyon nem kapott el. Iskolás éveim alatt a legszélsőségesebb tünetet épp egy magyar tanárnő produkálta, aki a nevezetes Adi vers kapcsán kifejtette nekünk, hogy a frigyláda, amit ugyebár Adi küld, az voltak éppen kelengyés láda. Hát, szegény így tudta. De mi is valójában a frigy? A legkorábbi jelentése fegyverszünet, béke. Ez a kijelentés pedig sokkal elfogadhatóbb lesz, ha emlékeztetünk rá, hogy németül a béke Friede, mert hogy a magyar nyelvbe közép-felnémet jövevény szóként épült be, akkor úgy hangzott, hogy Friede vagy Fried. Szóval a békét akkoriban nem másként, mint a fegyverzaj időleges szünetével azonosították. Persze a Friede átvitt értelemben nyugalmat és biztonságot, és sőt még békeszegésért kirót büntetést is jelentett. Ha messzebbre ásunk és az indo-európai gyökerekig is eljutunk, a szógyök öröm jelentésére is rátalálhatunk. Jóval később azonban, amikor a magyar nyelvben már teljes polgárjogot nyert, a frígy általában szerződést, békeszerződést, ünnepélyes szövetségkötést jelentett. Ezt tükrözi a bibliai frígyláda alapértelme, mint az örökkivaló és Ábrahám népének szövetségi szimbóluma. Az pedig, hogy két fiatal frígyre lépése ma egyértelműen házasságkötést jelent, az nyilván a házasság szerződés jellege folytán rögzült. Érdemes itt megemlíteni, hogy egy ideig létezett a frigyes köznév, amelyet nyilván kis kezdőbetűvel is írtak, és azt jelentette szövetséges. Az ember tragédiájában még találkozunk vele. Ha a felejtés és örök remény nem volna a végzetnek frigyese, adja a szót Madács Lucifer szájába a tragédia záró színében, ami természetesen azt jelenti, hogy a végzetnek a felejtés és a remény egyaránt nagy szövetségese. Maradjunk hát ebben.